postoji jedna dobra ideja koja je potekla od gospodina Saba, Bele, kako jedna dobra ideja evoluira kroz vreme i da se pre 3 godine uključuje u tu inicijativu i dobru ideju, a ideju je podržao javno preduzeće Nacionalni park Tara i pre 3 godine se uključuje, znači pored fotografa iz Mađarske, uključuje se Fotosavez Srbije sa svojim fotografima i daje neki svoj doprinos. Tehát tipikus például egy nagyon jó ötlet, hogy fejlődik, tehát ugye eleinte a Szabó Béla a Tara Nemzeti Parkkal kezdte el szervezni a fotó szafarit, de az évek során mások is csatlakoztak, így Szerbia Fotós Szövetsége is, ami egy nagy előrelépés volt, és jó. Sada čitava stvar evoluira i sa jedne strane smo imali znači kolege iz Mađarske, sa druge strane imamo nas iz Srbije, fotografe, a sada u ovoj godini se uključuju i zajednica naših ljudi u Mađarskoj. Znači prosto dobijamo jedno vezivno tkivo, jednu celinu koja čini jedan novi kvalitet. Idén még egyet léptünk, tehát eleinte volt ugye a szerbiai oldal, tehát a Nemzeti Park és a Fotós Szövetség, meg a magyar fotósok, és idén pedig egy új szín került fel a palettára, hogy a magyarországi szerb közösség is csatlakozott hivatalosan is a dologhoz. Nadam se da ćemo sa svojim ratovima opravdati očekivanje organizatora, da ćemo uspjeti da bar delimično dočaramo ono što Nacionalni park Tara nudi, ono što Nacionalni park Tara jeste, ono što Nacionalni park Tara predstavlja u okvirima Republike Srbije. Vidimo da je to izašlo iz okvira naše Republike i da je Tara postala brend koja se prepoznaje ne samo više u Srbiji, nego i van njenih granica. Tehát örülünk, hogy a Tara, a Nemzeti Park, tehát pozitív módon mutatkozott be, egy nagyon szép képet sikerült festeni a Nemzeti Parkról. Ez a kép valójában már a határon túlra is kinyúlik, tehát elérhetővé válik a határon túl is ennek a rendezvénynek a kapcsán. Hoću da kažem da, evo, prošle godine Fotosavez Srbije proslavio 70 godina svog postojanja, jedna od najstarijih, da kažem, udruženja u Srbiji, da su svi značajni fotografi potekli iz miljeja Fotosaveza Srbije i da mislim da nastavljamo tu tradiciju. Ovde smo prisutni sa 8 eminentnih srpskih fotografa i, kažem, nadam se da će i rezultati biti oni koji će doprineti daljoj afirmaciji dobre ideje koja je potekla iz Nacionalnog parka Tara. Tehát a Fotós Szövetség, Szerbiai Fotós Szövetség 70. születésnapját ünnepelte meg, és rangos fotósok kerültek ki ebből a környezetből. Úgymond Szerbia egyik legrégebbi civil szervezetéről beszélünk, vagy legrégebbi szervezetéről beszélünk, ilyen típusú szervezetéről, és idén 8 fotós képviselteti magát a Fotós Szövetség égisze alatt. Također želim da pozdravim inicijativu da se u ovom prostoru napravi izložba, znači izložba koja nam donosi neke impresije kolega iz Mađarske, donosi nam radove koji na neki način mogu da nam dočaraju, da kažem, pre svega njihova interesovanja i da na bazi ove izložbe pokrenemo, da kažem, neku diskusiju fotografsku koja će biti dragocena za i one koji su autori, a i za nas koji se bavimo fotografijom i na neki svoj način je doživljavamo i razumemo. Nagyon örülök ennek a kiállításnak is, mert a
úgymond benyomását, vagy egy impresszióját láthatjuk mi itt a falakon, ami elindíthat egy párbeszédet ugye a fotósok között, már mostantól. Eto, toliko da vas još jedan put pozdravim i da se nadam da ćemo, kao što izložba koju smo radili 2015. godine, koja putuje po Srbiji, izložba koja je nastala na Tari, od tadašnjeg fotosafari i 10 autora koji su bili ispred Fotosaveza Srbije, da ćemo i ove 2017. godine napraviti jedan rezime u vidu izložbe fotografija koja će itekako predstaviti sve ono što smo mi ovde doživjeli ovde na terenu, zahvaljujući našim gostoprimljenim domaćinima. Tehát köszönhető a házigazdáinknak. Idén is, mint ahogy eddig, a fotosafariról majd készül egy kiállítás, vagy fotosafari kapcsán készül egy kiállítás, és bemutatásra kerülnek a legújabb munkák is, amik ugye a rendezvényen, vagy a műhelyen készültek, és mindenféleképpen a házigazdáink segítségével fog ez megtörténni. Eto, toliko.